Nem tudom, hogy látni-e, de ott van egy tengeri csillag. Nincs gusztusom hozzá érni, meg egyáltalán ebbe bemenni ebbe a vízbe. Nekem túlságosan szemetes. De az a lábam persze. Azért van már tóztatva, kérem szépen. Inkább a másik plajához megyek. Itt van egy halászcsónak. Itt van a Grande Playa. Grande Maria. Marina. Igen, gyönyörű. Visszamegyek, megnézem, ott van-e még ez a tengeri csillag. Megdobom egy kővel, ha megmozdul, sikítok. Igen, ott van még. Ott van. Jaj. Hűha. Na, megnézzük, mit tehetünk az érdekében. Ciao.